Árpád-házi Szent Erzsébet, a jótékonyság és hit története. Árpád-házi Szent Erzsébet, II. András magyar király és Merániai Gertrúd leánya, a középkor egyik legismertebb és legtiszteltebb szentje. Élete a mély vallásosság, az önzetlen segítségnyújtás és a szegények iránti odaadás példaképe. 1207-ben született, valószínűleg Sárospatakon, bár Pozsony és Óbuda is felmerül lehetséges születési helyként. Harmadik gyermekként látta meg a napvilágot. Bátyja a későbbi 4. Béla magyar király volt. A kor szokásainak megfelelően Erzsébetet már 4 éves korában eljegyezték első Hermann türingiai tartománygróf fiával, Hermannal, így a magyar királyi udvarból a wartburgi várba került, hogy elsajátítsa új hazájának szokásait. Vőlegénye korai halála után Anna öccsével, Lajossal jegyezték el, akihez 1221-ben 14 évesen feleségül ment. Házasságuk boldog és szeretetteljes volt, melyből 3 gyermek született, Hermann, Zsófia és Gertrúd. Lajos mélyen vallásos feleségét mindenben támogatta, még jótékonysági tevékenységeiben is, melyet az udvar nem mindig nézett jó szemmel. Erzsébet már fiatalon kitűnt jóságával és a rászorulók iránti érzékenységével. Első gyermeke születése után menedékhelyet alapított árva gyermekek számára, majd egy 28 ágyas kórházat hozott létre, ahol maga is segédkezett a betegek ápolásában. Amikor férje, Lajos hadba vonult, Erzsébet vette át a tartomány kormányzását, és az éhínség idején megnyitotta Wartburg éléstárait a szegények előtt. Leghíresebb legendája, a rózsacsoda is ebből az időszakból származik. A történet szerint Erzsébet kenyeret vitt a szegényeknek a kötényében, amikor sógora vagy férje megállította és kérdőre vonta. Amikor fel kellett fednie, mit rejt a köténye, Isten segítségül a kenyerek helyett rózsákat mutatott. Férje, Lajos 1227-ben egy keresztes hadjárat során elhunyt, Erzsébet pedig 20 évesen özvegyen maradt. Sógorai megfosztották vagyonától és elűzték Wartburgból gyermekeivel együtt. Nehéz idők következtek számára, nélkülöznie kellett, de a megaláztatásokat béketűréssel viselte, végül Marburgba költözött, ahol lemondott a világi javakról és belépett a ferences rendbe. Élete hátralévő részét teljes egészében a betegek és a rászorulók gondozásának szentelte. Egy kórházat alapított, ahol a legelesettebbeket ápolta. Mindössze 24 évesen, 1231. november 17-én hunyt el Marburgban. Halála után sírjánál számos csodás gyógyulás történt, ezért 9. Gergely pápa már 1235-ben szentté avatta. Tisztelete gyorsan elterjedt Európában, és a szeretett szolgálat, a kórházak és a ferences harmadrend védőszentjeként tisztelik. II. András magyar király és Merániai Gertrúd királyné leányát, Erzsébetet 1211-ben eljegyezték első Hermann türingiai őrgróf elsőszülött fiával, ifjabb Hermannal. Erzsébet akkor mindössze 4 éves volt. A kis királylány fényes kísérettel és gazdag hozománnyal érkezett a türingiai Wartburg várába, ahol nagy lelkesedéssel fogadták. Mindössze 6 éves volt, amikor megtudta, hogy édesanyját megtámadták és megölték a pilisi erdőkben. 3 évaddal később, 1216-ban jegyese, ifjabb Hermann is elhunyt. Ezután Anna öccsével, Lajossal jegyezték el, aki apja halálát követően 1217-ben 4. Lajos néven lett Türingia őrgrófja, Szászország választófejedelme. Lajost az esküvő után nem mindennapi meglepetések érték. A 21 éves őrgróf és a 14 éves királylány 1221-ben léptek az oltár elé. Az esküvő után Magyarországra utaztak, ahol nagy szeretettel fogadták őket. Erzsébet és Lajos őszintén szerették egymást, és a fiatal férj nagyra becsülte feleségének erős hitét és vallásosságát. Környezetének tagjai viszont különcnek tartották, és nem értették, miért segíti megszállottan a betegeket és a szegényeket. Lajost is meglepte,
amikor felesége olykor éjszaka felkelt mellőle az ágyból, és a hideg padlóra feküdt. Így, férjétől távolabb, közelebb érezte magát Istenhez. Nevéhez több csoda fűződött. Talán a legismertebb közülük az, amely arózsákká vált kenyerekről szól. Szokása szerint éppen egy kosárnyi kenyeret vitt a szegényeknek, amikor találkozott apósával. Hermann őrgróf pazarlásnak tartotta menye adakozásait, és akkor is gyanakodva kérdezte, hogy mit visz a kosárban. Erzsébet átadta a kosarat, mire a kenyerekből nagy halomrózsa lett. Az após megszégyenülten ment útjára. Egy alkalommal Lajos távollétében befogadott egy leprás beteget, akit ráadásul férjének ágyába fektetett. Amikor Lajos hazatért, megütközve hallotta anyjától, Zsófiától, hogy mi történt. Benyitott a hálóba, és a leprás helyén megjelent előtte a megfeszített Krisztus alakja. Ekkor így szólt Erzsébethez: nővérem, ilyen vendéget bármikor fektess az ágyamba. 1225-ben Lajos őrgróf második Frigyes császár oldalán Itáliában hadakozott. Amikor Türingiában hatalmas éhínség tört ki. Erzsébet, aki férje helyett kormányzott, megszánta a rengeteg éhező, beteg embert, és a vár alatt kórházat építtetett, ahol naponta 100 rászorulóról gondoskodtak. Kinyittatta Wartburg várának raktárait és kamráit, és ő maga is osztotta a kenyeret, még drága ruháit és ékszereit is eladta, hogy folytatni tudja az adakozást. Udvari emberei felháborodva figyelték, ahogyan kifosztja a várat, és a hazatérő Lajos előtt bepanaszolták Erzsébetet. Az őrgrófe szavakkal vette védelmébe feleségét. Hagyjátok csak, hogy megtegye, amit Istenért tenni akar, és legyen elég nekünk, ha Wartburg és Neumburg várát nem adja el. Lajos a hildesími püspöknél tett látogatásából hazatérve leült Erzsébet mellé, és beszélni akart vele. Erzsébet ekkor férje zsebébe nyúlt, és kivett belőle egy összehajtogatott, vörös posztóból készített keresztet. Lajos szerette volna elmondani, hogy csatlakozott a császár Szentföldre induló keresztes hadjáratához, de erre már nem maradt ideje. Erzsébet tudta, hogy mit akar mondani, és ájultan összeesett. Amikor Lajos elindult a hosszú, veszélyes útra, Erzsébet a harmadik gyermeküket várta. Ennek ellenére lóháton kísérte férjét Smalkaldenig, a grófság határáig. Bajós sejtelmei nem sokára beigazolódtak. Lajost 1227. szeptember 11-én, még Otrantóban egy halálos járvány elragadta. Erzsébet a halálhír hallatán így szólt: immár a világ is meghalt számomra, minden örömével. Amikor a megözvegyült második Frigyes császár később megkérte a kezét, elhárította az ajánlatot. Már nem kívánt újabb Frigyet kötni, mert minden idejét és szeretetét Istennek, s az ő útmutatása szerint az elesett embereknek akarta szentelni. Lajos nélkül üres, rideg, idegen lett számára Wartburg vára. Miután kisemmizték, 3 gyermekével Eisenachba menekült, ahonnan 1228-ban Marburgba költözött. Barátai, hívei nem hagyták el, és kiharcolták, hogy özvegyi részét, illetve gyerekeinek örökségét megkapja. Vagyonának negyedrészét nyomban szétosztotta a szegények között. Egy alkalommal látta, mennyi öreg és beteg ember éjszakázik a szabadban, ezért nagy tüzet rakatott, kenyeret adott nekik, és a lábaikat megmosatta. Az emberek hamarosan énekelni kezdtek. Erzsébet a társnőihez fordult. Látjátok, mindig mondtam, hogy csak derűssé kell tenni az embereket. Egyszer megjelent nála második András király küldöttsége. A küldöttek döbbenten látták, hogy Erzsébet foltozott ruhában egy rokkánál ülve von. Vezetőjük megszólalt, ő kilátott már királylányt rokkánál. Kérték, menjen velük Magyarországra, de ő maradni akart. Utána is rengeteget nélkülözött, de soha nem hagyta cserben a rászorulókat. Assisi Szent Ferenc útját követte, a földi javakról való lemondásnak, az engedelmességnek, az elesettek gyámolításának útját. Lelki atyja, Marburgi Konrád őt és társnőit kegyetlenül, szigorú böjttel, korbácsolással,
pofonokkal, megalázta és vezekeltette. Erzsébet tűrte a szadizmussal határos büntetéseket, holott a lelki atya korán sem volt makulátlan ember. Ott is eretnekeket keresett, ahol nem voltak. Hamis vádakkal illetett olyanokat, akiknek a vagyonára áhítozott, és sok embernek vesztét okozta. Haragosai végül bosszút álltak rajta. 1233-ban megölték. Erzsébet ekkor már nem élt. A szomorú nap 1231. november 17-én következett el. A mindössze 24 éves Erzsébet magasláztól reszketve, a fal felé fordulva feküdt az ágyán. Egyszer csak halkan énekelni kezdett magyarul. Ezután a körülötte állóknak ezt mondta: egy kismadár ült le mellém, és olyan szépen dalolt, hogy nekem is énekelnem kellett. Utolsó mondata így hangzott: eljött az óra, amikor a mindenható magához hívja barátját. Halál híre bejárta a tartományt. Szegényes ruhába öltöztetett testét a kórház kápolnájában ravatalozták fel, megrendült hívei pedig mindenfelől összesereglettek, hogy még egyszer láthassák jótevőjüket. 9. Gergely pápa. Erzsébetet 1235. május 27-én szentté avatta. Erzsébet emlékére még abban az évben elkezdték építeni a marburgi templomot. Majd 1236. május 1-én második Frigyes császár jelenlétében kiemelték földi maradványait. Koponyáját a császár egy drágakövekkel díszített kehelybe tette, majd rárejezte saját császári koronáját, miközben ezt mondta: ha nem tudtalak császárnévá koronázni a földön, fogadd tiszteletem jeléül ezt a koronát, te, aki Isten országában már királynő vagy. A koronát ezután a kehelyhez erősítették. A felbecsülhetetlen értékű erekjetartó a következő századokban ide-oda vándorolt, majd a 17. század közepén Stockholmba került. Jelenleg az ottani történeti múzeum kincstárának 31 millió darabos gyűjteményét gazdagítja, mint az első leltári számú tárgy. Ez az egyetlen, Árpád-házi Szent Erzsébethez közvetlenül kötődő, megmaradt tárgyi emlék, amiről itthon sajnos csak nagyon kevesen tudnak.